Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakkal, mi újság, mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolatukról, vagyis a kapcsolatuk jelenlegi állásáról, hogy vannak ők, mi a helyzet náluk, és elmondom nektek, hogy az én értelmezésemben a lelkitárs nem csak férfi és nő kapcsolata lehet, hanem bárki, akivel egy lélek családba tartozunk, és akivel egy lélekszerződést kötünk születésünk előtt, és azzal a céllal találkoznak ők, hogy segítsék egymást az életfeladatok megoldásában. És most megnézzük, hogy hol tartanak ebben a feladatban. Lássuk, hogy mi a jelenlegi szituáció az ő kapcsolatukban, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról. Most mi van ott, mit csinálnak, hol tartanak, hogy élik meg, bármi, amit tudhatunk most. Hát láthatóan kitartanak egymás mellett. Egyelőre úgy tűnik, hogy nem tervezik, vagy nincs még beütemezve a különvállás ebben a kapcsolatban. És ez nem jelenti azt, hogy fizikálisan együtt élnek, hanem a kapcsolódásnak a megszüntetéséről nincs még szó. Viszont vannak akadályok, amelyek a közös terveiket akadályozzák, és lehetséges, hogy ezek az akadályok tulajdonképpen pusztán gondolati síkon létrejövő akadályról van szó, tehát hogy nem valódi fizikai szinten meglévő akadályok, úgyhogy megnézzük, mit jelent itt az ellenség. Milyen akadályokról van itt szó, milyen nehézségekről van szó, mi az, ami akadályozza őket, mit tudhatunk meg erről. A hétköznapi életvitelükben vannak akadályoztatva tulajdonképpen, azért, mert hogy valamit változtatni kellene. Lehet, hogy mindkettőjüknek, de az egyikőjüknek egészen biztosan valami nagy változásra lenne szüksége. Na és akkor itt folytatom tovább, amit az előbb abba hagytam, hogy ugye ők egy lélekszerződést kötnek az életfeladatuk megvalósítására, és ez nem kifejezetten azt jelenti, hogy simogatom a másikat, tehát hogy csak jó dolgot hozok az életébe, hanem bizony olyan tükröt mutatok neki, amit nem is biztos, hogy szeret, vagy még hogyha el is fogad és szereti is, vagy hát nem reklamál, de nagyon-nagyon nehéz megvalósítani. Ugyanis itt is az mutatkozik, hogy valamelyiküknek olyan őrült nagy változás kellene az életében, vagy a munkahelyén, mert az is előfordul, hogy egy olyan munkatárs személyében jön be az életünkbe egy változás, aki azért van ott, hogy bennünket onnan, hát úgymond kipateroljon. És akkor ez jelentkezhet egy úgy is egyébként, hogy romantikus kapcsolatnak indul, és aztán amikor kitudódik, vagy hát egy idő után már nagyon kellemetlen lesz, és akkor valamelyik őknek menni kell, és lehet, hogy pont a másiknak kell, annak kell menni, akinek ott már nincs helye tulajdonképpen. Tehát így is lehet értelmezni a lelkitársi kapcsolatot, illetve ha egy munkahelyi kapcsolódásról van szó, nem csak kifejezetten azt a fajta munkatársit, amit sokszor belegondolnak, hanem amikor az átalakul romantikus viszonnyá, akkor bizony ilyen is lehetséges, és itt például lehet egy ilyenről szó, hogy a kapcsolatuk útjában akár egy ilyen nagy változás is az útjában állhat, vagy a reményeiknek igazából, és ez bármi lehet, megint csak a reményük, de ennek az útjában állhat például, hogy meglévő kapcsolatuk, mert mondok egy példát, hogy azon a munkahelyen ők nem köthetnének házasságot, nem lehetnének tartós kapcsolatban, ha kiderülne, mert ott abban
abban a munkahelyen tilos ilyen kapcsolódást létrehozni. Na megnézzük itt még a gondolatot. Megnézzük a gondolatot, hogy mi az, amin ők sokat agyalnak. Lehetséges ez például egy olyan kapcsolat is, hogy vagy egy hármas kapcsolatról van szó, vagy pedig az, hogy azon gondolkodnak, hogyha ez így akadályoztatva van, illetve az egyik őjük fejében megfogalmazódik az, hogyha ez az ára, akkor lehet, hogy inkább jobb lenne mindkettőjüknek, hogyha a kapcsolatot megszüntetnék. De az is lehet, hogy itt alapvetően egy hármas kapcsolódásról van szó, és a gondolkodás az a valamelyik kapcsolatnak a megszüntetéséről megy. Tehát, hogy azon van a agyalás tulajdonképpen. De szóval így most úgy látom, hogy itt ilyen tényleg ez nagy horderejű döntés, mint ahogy itt is mondtam, hogy az van, amit mutatnak a lapok, hogy jelenleg ez egy ilyen nagy döntés előtt állnak. És tulajdonképpen így ez a hónap, így az előttünk lévő pár nap a márciusból, meg április hónap időszakában az égi energiák azok ezeket a kapcsolódásokat teszik próbára. Na de megnézzük, hogy egyébként ők hogyan gondolkodnak egymásról, hogyan vélekednek, milyennek gondolják a másikat. Kettőt kérnék szépen erre is, először a férfivel jelölt személy hogyan gondolkodik a nőről. Kettőt kérek arra. Hogyan gondol a nőre, és a nő a férfire, hogy gondol rá. Hát itt a férfi esetében én azt hiszem, ő benne lehetnek olyan nagyon durva féltékenység lehet benne, akár, vagy nagyon durva félelmek a tekintetben, hogy az ő ragaszkodása ehhez a kapcsolathoz az már egészségtelen mértékű. Na megnézzük ezt a féltékenységet, hogy melyik lesz az igaz tulajdonképpen. A féltékenységről mit tudhatunk meg? Még egyet. És a hamisságra? Hát amikor a férfival jelzett személy így magában mélyed, akkor hát úgy látom, hogy itt a kisítősége veszi át a gondolatai felett az uralmat, illetve az mérlegeli, hogy itt mekkora nagy változásra volna szükség a régi énje és az új között, és ahhoz, hogy ezt megvalósítsa, főleg akkor, hogyha van neki egy függősége, amit tulajdonképpen át kellene alakítani, mint ahogy az előbb mondtam, hogy az is lehet, hogy fél attól, hogy ő erre képtelen. És itt ez mutatkozik meg, hogy valójában ennek nem látja a realitását pillanatnyilag, hogy ez így megvalósítható, azért is van benne ez a nagy félelem. Miközben mindeközben a női részről pedig ott van, hogy szerinte többet kellene beszélniük, sokkal több mindent esetleg, vagy mennyiségben, vagy egyébként is sokkal több mindent kellene megbeszélniük. Na nézzük itt az üzenetet, mi az, amit meg kellene beszélni. És a hűségre is, hogy az miért van itt. Milyen kitartás, ajaj.
Itt a női lelkitárs szerint azt is meg kellene beszélniük, hogy milyen érzések vannak kettejük között, ki mit érez, és hogy ez mivel van hátráltatva, mennyire van hátráltatva, mennyire kellene ezt egy kicsit visszább, vagy mennyire lehet ezt visszább venni, miközben arról is jó lenne beszélni, hogy ki mit gondol arról, hogy milyen módon folytathatják, illetve újíthatják meg a kapcsolatukat. És ebben úgy látom, hogy a női fél úgy gondolja, hogy nagyon nincs közöttük egyetértés. Hát, ha tulajdonképpen belegondolunk, ebben nem is téved nagyot, mert egészen más a férfi gondolkodása, a férfi gondolatmenete. Ő neki sokkal inkább azt érzem, hogy a férfinak a saját megoldandó feladata az, ami leköti a gondolatait. A női részről, hát ő meg mondjuk így, hogy a férfitól vár el dolgokat, és arról szeretne beszélni. És ha itt egy javaslatot tehetek ez ügyben, akkor nagyon jó volna azon elgondolkodni a női résznek, hogy ő tulajdonképpen ad elég időt a férfinak arra, hogy ő végig gondolja a dolgait. Ad-e elég külön töltött órát, vagy napot, vagy mindegy, hogy kinek mennyire van szüksége, hogy úgy objektíven és minden feszültségtől mentesen tudja a saját gondolatait végigvinni, végig gondolni. Mert nagyon sokszor azt tapasztalom, hogy gyors eredményt várunk olyan dolgokban, ami évtizedek óta berögződött bennünk vagy a másik szemében, és azt gondoljuk, hogy azt 1-2 hónap alatt el lehet rendezni. Hát nem lehet. Hát egyáltalán nem lehet lerendezni, felismerni sem lehet, az sem könnyű, aztán utána megemészteni, hogy mi történt, és hogy mi lenne jó, és utána még döntést is kellene hozni, hogy utána vállalni annak a következményeit, tehát hogy itt ez mind nem gondoljuk végig, amikor például olvasom, hogy maradjon csak ott, meg csinálja ezt, meg csinálja azt, tehát hogy így a lényeg ott van, hogy ezt nem gondoljuk végig, se a magunk oldaláról, se a másikról, és itt azért javaslom, hogy ezeket mind-mind célszerű lenne átpörgetni az agyunkon, hogy bizony ez nagyon-nagyon nehéz, és sokkal több időt, energiát kíván, és arról nem is beszélve, hogy ezeket így beismerni, hát ez egy őrült nagy dolog. És ha mi magunk nehezen birkózunk meg ezzel, akkor mit várunk egy másik szemétől, aki még ráadásul ilyen kártyát sem néz, ahol el se mondják neki, ahol nem is tudja, hogy mi az, ami éppen nyomasztja. Úgyhogy ezért nagyon fontos lenne, hogy toleránsabbak legyünk vele, türelmesebbek legyünk vele, de csak akkor, és kizárólag csak akkor, hogyha biztosan tudjuk azt, hogy nem kihasználni akar bennünket a másik. Ellenkező esetben pedig meg kell védeni magunkat. Ellenkező esetben az lenne a fontos, hogy ne kihasználják azt, hogy hát várunk rá, úgyis megvár, mindegy, hogy mit csinálok, ő akkor is jönni fog. Tehát, hogy itt ettől egy kicsit több önértékelést kívánna tőlünk, és most megnézzük, hogy milyen érzések vannak közöttük. Na lássuk a kettőt, a férfi mit érez a nő iránt, mit érez a férfi a nő iránt. Húha, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfinál megint az jön elő,
hogy ő úgy éli meg ezt a kapcsolatot, hogy a nő egy szinte elmondhatatlanul nagy változást kíván tőle. Tehát nem is biztos, hogy úgy kívánja, hogy kifejezte a szájával, hogy ő léci változzál meg a kedvemért, hanem hogyha ő kapcsolódni szeretne ehhez a nőhöz, akkor ehhez a lelkitársához, akkor nekem meg kell változnom. Tehát értitek? Tehát, hogy ez a lényege ennek, hogy ő benne ez így felmerül ez a gondolat, hogy én magamtól akarok ebben megváltozni. Na, lássuk akkor, mit jelent itt ez a hamisság. És a halálra mit teszünk, vagy mit kapunk. Hát ahhoz, hogyha meg akarja újítani a régit, a régi dolgokat, ahhoz bizony változtatnia kell, és erre nagyon nagy benne a vágy és az igény, de nagyon fél tőle. És ez a kettőség, ez a megtartani a múltat, és ez az őrült nagy átalakulástól való félelem, tartás, az benne az ott ellentmond egymásnak, egymásnak feszül tulajdonképpen, és ez okoz ő benne nagyon nagy összefeszülést, mondjuk így. És akkor megnézzük a nő részéről, azt látjuk, hogy ő pedig az érzései tekintetében nem gondolja, vagy nem teljesen stabil. Megnézzük, hogy kire vonatkozik ez az instabil érzelem, tehát a hűségre kérek. És a bíróra. Hát lehet, hogy itt valamelyikük, vagyis jobban mondva a női lelkitárs, az ő érzelmeivel kapcsolatos, vagy az ő érzelmei inoktak meg, illetve gondolhatja azt, hogy nincs ennek semmi értelme, és ezért érzi ezt a bizonytalanságot, annak ellenére, hogy valahol mélyen tudja azt, hogy ez egy fontos és értékes kapcsolat az ő számára, mégis úgy éli meg, hogy itt semmi biztosra nem számíthat, hogy innen nem várhat ő semmit sem. Valahol igaza is van, hiszen itt elmondtam az előbb, hogy nagyon-nagyon nehezére esik a férfi lelkitársnak a változtatás. Megnézzük, hogy mire számíthatunk a következő 1-2 hétben ebben a kapcsolódásban, mi lehet a következő 1-2 hétben ennek a kapcsolatnak a helyzete, milyen lehet, mit lehet erről megtudni, ennek a kapcsolatnak a következő 1-2 hetes helyzetéről, mit tudhatunk meg. Úgy látom, mivel az érzelmek meginognak, illetve az áramlásuknak akadálya van, ezért a kapcsolat is kicsit betegeskedik, és itt a kapcsolatba vetett bizalom az, ami túl segítheti őket, és túl tudnak lépni a pillanatnyi nehézségeken. Na, nézzük az ellenséget. Milyen nehézségekkel találják itt szemben magukat. Régi szokások, régi berögződéseket kellene lerakni, ami nem biztos, hogy menni fog.
Nézzük a betegséget. Ezek a régi berögződések lehet olyanok is, hogy, hogy például, amit az előbb mondtam, hogy például a női fél hogyan fejezi ki magát, hogyan reagál a férfinak például arra a mondatára, hogy most egy kis időre van szükségem, most ezt át kell gondolnom. Tehát, hogy itt lehetnek régi berögződések, hogy hiába van meg egyikben vagy másikban az, hogy oké, én türelmes leszek, de ott az adott pillanatban ezt valahogy nem tudja tartani, és ezen sokat agyalhatnak majd, illetve ez okozhatja a kapcsolatnak a gyengélkedését, mert itt lehet, hogy túl heves lesz a valamelyik őjük, és ez nem fogja előbbre vinni a kapcsolatot. Úgyhogy itt inkább önmérsékletre intenek a lapok, azt, hogy jól gondoljunk meg mindent, és más szemszögből is nézzük meg, és nem szabad elhinni semmit sem a világon, főleg mai világban egy-egy nézőpont az csak egy nézőpont, és nem az igazság, és amit régen hittem, azt nem kell azt hinni, hogy az már nem igaz. Akármennyire is akarják, például itt is. Ugye hiába van itt a nehézség, mert itt van az akadály, itt van a nehézség, a szerelmüknek az akadályoztatása, és ezt a kapcsolat megsínni, ha nincs meg a bizalom, és itt van a végén, hogy bízni, hinni kell, az egyetlen minden helyzetből, legyen szó az bármilyen kapcsolat, bármilyen életszituáció, az a fajta hit, hogy amit én jónak hittem régebben, és most van egy állítás, akkor az biztosan igaz-e, akkor keresek egy másik állítást, egy harmadikat, egy negyediket, és mindegyiket mérlegelem. Sajnos a mai világunk az arról szól, hogy rengeteg mindenki mondja el a véleményét, olyanok is, akiknek mondjuk így, hogy még némi tanulásra lenne szüksége, illetve olyan is, például a ChatGPT, aki folyamatosan ilyen 40-50%-os pontossággal beszél a valóságról, és a másik 50%-ot meg kitalálja. És ezt nem én mondom, ezt a gyártók, akik készítik, oda van írva minden egyes, mikor megnyitjuk, hogy vegyük figyelembe, hogy az adott válaszok azok nem minden esetben tükrözik a valóságot. És ez nagyon-nagyon fontos lenne tudomásul venni, hogy a mai világunk az a szemfényvesztés világa. Itt minden szemfényvesztés, amit látsz, az egyetlen biztos az, amit már a zsebedben hordasz, ami már a tied, és arra kell vigyázni, ami a tied, mert ami csak a ChatGPT mond, hogy az majd így vagy úgy lesz, vagy akárhol olvasunk, az bizony nagyon a szemfényvesztés. Erre szoktam mindig mondani, hogy ez a ilyen nagyon, én nagyon azt érzékelem, hogy a látszatra ad az egész mindenség is, itt is az bolygatja meg ezt a kapcsolatot, hogy azt a nyomást, azt a feszülést érzik, vagy mind a ketten, hogy itt változtatni kell a szokásokon, az eltérni a régitől, de ő meg makacsul és mereven is a régi dolgokat mondja, és a kettő egymásnak feszül, és nem beszélnek, és nem gondolkodnak, és nem azt nézik, hogy min van már meg, és azt meg kell őriznem, ami megvan, az a biztos. Bizonytalanért én mondom, aki egyébként könnyen változtat, hogy én a bizonytalanért viszont nem szoktam, tehát én nagyon-nagyon logikusan 25-ször alátámasztva szoktam változtatni, és akkor változtatok, és akkor vállalom a kockázatot, de mindig benne van az, hogy én
a döntés biztonságát is vállalom. Úgyhogy itt erre biztatnék mindenkit ezzel a kapcsolattal is, összefüggésben is, és mint minden másra is, hogy nem a szemfényvesztésre felülni, nem a ChatGPT-nek, meg az ahhoz hasonló, ki tudja ki által és készített videóknak, mert bizony ilyet is láttam már, hogy rengeteg számítógép, vagy hát a mesterséges intelligencia által készített videó terjed, és nem veszik észre senki sem, csak akkor, ha pontosan tudjuk a magyar nyelvet, és azt már mondtam, hogy úgy lehet megkülönböztetni az igazit a valóditól, hogy ki tud helyesen és pontosan magyarul beszélni. Aki nem tudja a magyar nyelvet és nem tudja jól, mármint a videókban, azoknál gyanús, hogy ott bizony manipulálva van a dolog, és ezért érdemes ott kétkedéssel fogadni. Hát remélem, hogy ők ezt így valamennyire meg tudják oldani, mert nagy a kísértés a számukra, hogy a kapcsolat kárát lássa ennek a jövőben. Hát remélem, hogy ez kevesekre lesz igaz, de köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek ezt a videót, és meggondoljátok, megfontoljátok ti is azt, hogy mihez kezdjetek vele. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, aki még nem volt eddig feliratkozva, és a kommenteket is, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!